Hello, szia! Játszunk. Balra van. Most már előtted. Majdnem leészteltem. Hopp. Hát, infantilis fasz. Gondold el, úgy játsz, hogy izé billentyűt felvannak azt a monitorodra. Jön-e? Halljál már meg, geci! Nem jönnek, én megyek. Milyen volt ennek? Hány kilja van? Ó, segbe baszott! Ja? Még Játszunk. mindig nyomod a videót? Aha. Játszunk időre, hát. Nem fog, mert épp diffuser amúgy. Nem. De Soha nem. most már igen. Na most már itt vagyok, agyba és fejbe és minden. Na jó, a hangszálom. Hajj már vele, geci! Hát, geci! Nagyon furán játszok. Tesó, neked előbb lett raktárod, mint premiered. És? Akkor mi van? Hol van? Short lesz. Nem baj, nincs ideje diffuser. Nagyon büszke magára. Köszi, legközelebb dobok egy izét. Amúgy molotovot akartam dobni, csak pont meghaltál. Csirke. Geci, lelőtte semmi. Megint novával van, bazd meg. Mi lenne, ha nem egy ágyval lőn? Úristen, hogy lett? Nem tudom, hogy... Imó. Ebo. Pik. Haha. De mi a fasz? Santa Respi. Itt van benne szájton. Hallom. Az a legviccesebb, hogy reggel, amikor felkeltem, még egy felhő nem volt. Aztán amikor másodszor felkeltem... Jobbra. Mindegyik izére beírom neki, hogy nice VH. Tehát alig szoktam használni. Van apartman. Vagy valami olyasmi. Faszom! Lock me up. Nagyon jó. Geeking. Tehát ez a Santa SP. Mondom, geci. Nincs skin a izé, MP7-en, he. Geci! Nem is ott álltam. Így. Lehet nem a falra kellett volna rántani, és akkor lelövöm. Ahogy én most nézem, hogy egy cigány az ellenfél. Uff, büszke magára. Nagyon szép VH, izé, flash. Jó, fordulj rögtön. Szép. Skill van, de skill nincs. Nesze. Ez a második kedvenc szalkám. Itt a hagyaték, te köcsög. Mi? A hagyaték, te köcsög. Ez konkrétan az a neve, hogy hagyaték. Én azt hittem azért mondtad, mert hogy izé. Ott van egy áttál, hát... Santa Respi. Pedig előttem. Mit lőttél? Felgettük a falra! Ó, itt a kedvenc, nézd a 33 kill. Semmi tesó nekem volt. Hogy? Hát MD-nyemben van annyi kb. Figyelj, MD-nyem a 4-nyemben több van. Santa Speak, csak megint elbasztam. Ott van fönn házba, szobába. Mi? Geszi. Az amúgy vicces. Amúgy. For real. Büszke a 12 killjére. Azt is tombolán nyerte. Kb. Mint a fogai. Ja, az a másik. Itt van benn balra.
Ez mi ez? Jön a másik. Törvény elintéz. Hogy sikerült az egyikbe egyet belesebet? Hát az, amelyik az erkélyen volt.